Eléggé fárasztó. Persze nem fizikailag, hanem lelkileg. Próbálok nektek mozit csinálni, és gyakorlatice lehetetlen. Varga Livius vagyok, muzsikus és pszichológus. Ráckevén lakom, mert imádok pecázni. Ilyenkor közelebb kerülök az idő természetes ritmusához. De van egyáltalán az időnek tőlünk független ritmusa? A nap 24 órájában nyüzsgő Budapesten például általában úgy érzem, mintha megkergült volna az órán. Mintha mindenki mindig késésben lenne. Mintha a jövő kergetése közben lemaradnánk a jelenről. Mintha nem tudnánk, merre járunk. Azt hiszük, tartunk valahová, de valójában el vagyunk tévedve. Gondoltatok például már arra egy metróállomáson, hogy mi van pontosan felettetek? És a felszínen arra, hogy mi lehet odalenn? A nagy sietségben sokszor megfeledkezünk arról, hogy mi minden van alattunk. Pedig a föld alatt, mintha az idő is máshogy múlna. Vannak olyan a felszíntől elzárt helyek, ahol úgy tűnik, valamikor megállt az idő. Ezek a mesterséges vagy természetes időkapszulák bepillantást engednek a történelem vagy a földtörténet folyamataiba. Elhatároztam, hogy a város adottságait kihasználva próbára teszem az időérzékemet. Bevonulok a föld alá, hogy a mindennapok ritmusából kiszakadva jobban megérthessem a történelmi és geológiai idő sajátosságait, és ezen keresztül Budapestet. Egy időre leköltözöm a város alá. A kőbányai pincerendszer, majd a pálvölgyi barlang lesz az otthonom. Kőbányán a Pest megyei kutatómentőszolgálat készített fel a föld alatti életre. A legmelegebb ruhákat vettem fel. A fagyos kőlabirintusban mégis teljesen átfagytam. A táboromat figyelő infravörös kamerák minden percemet rögzítették. És én is videónaplót készítettem egy apró kézikamerával. Órát nem vittem magammal, így nem tudtam pontosan, hogy mennyi időt töltöttem odalenn. Ha jól számoltam, éppen a harmadik napon szóltak a segítőim, hogy indulok tovább a barlangba. Itt vagyok hát Magyarország leghosszabb barlangja, a Pálvölgyi barlangrendszer bejáratánál. Több napot fogok eltölteni egyedül a hegy mélyén, egy olyan helyen, ahol egykor a barlang felfedezői szintén hosszan táboroztak. Jóval kevesebb komfortra számíthatok, mint Kőbányán. A szigorúan védett barlangba nem könnyű és nem is szabad annyi felszerelést bevinni. A lejutásban a Magyar Barlangi Mentőszolgálat lesz a segítségemre. Ők állítják össze a felszerelésemet, és ők vigyáznak rám, amíg lent leszek. Most jövök egy bányából, de gondolom itt mások a szabályok. Hát a szabályok mások, így van. Számolhatsz. A Kőbányán használt ruháimat szinte teljesen le kell cserélnem. Javaslom neked a praktikus viseletet, a műnyulat. Kezes lábas overall, poláranyagból. Májas? Nem, denevéres. Denevéres, így van. A műnyúrra strapabíró overallt veszek. A bakancsomat pedig gumicsizmára cserélem.
És végül jöhet a barlangás sisak. Ez nem csak a lepottyanó kövektől véd, hanem kimondottan jól jön a szűkebb járatokban is. Hát azt hiszem, minden megvan, akár indulhatunk is. Készen vagyok. Mehetünk tovább. A turisták által is látogatható szakaszról hamar átérünk a kiépítetlen részbe. Itt már nagyon óvatosan kell közlekedni, nehogy felzavarjuk a pihenő denevéreket. A haladás egyre nehezebb. A barlangi mentők kézről kézre adogatnak, mint egy hímes tojást. A stáb is csak idáig követett. Mostantól én dokumentálom az eseményeket. Jó, hát akkor mehetünk. Most pedig alászállok. Ne menj annyira elhadlássalak, mert nem vagyok olyan bizonyos önmagamban. Oké, látlak. szemből rámen a lészállal. A legnehezebb lemászásoknál szerencsére létrák segítik a lejutást. A táboromat itt is biztonsági kamerák figyelik. A barlangi mentők így minden lépésemet szemmel tudják tartani. Azt a néhány négyzetméteres vízszintes részt, ahol lefeküdhetek, még a barlang feltárói alakították ki, amikor itt táboroztak. És itt van a fekhelyem. Ez nem csak a fekhelyem, hanem egy teljes életterem, mert hogy bármit manipulálok, bármi, ami szeméttel járhat, azt ott kell tennem egy szemetelzsák fölött. Látjátok? Itt is fal van, és itt is fal van. Egy ilyen hasadékban jövő. Igen. Egészen a WC-mig. Ez egy kemu WC. Semmi nem mehet a földre. Jaj, mamik. De jó itt. Itt már épülnek is a cseppkövek, hozzá sem merek nyúlni. Ez itt van a táborom mellett közvetlenül. A Pálvölgyi barlang legszebb képződményei azonban a táboromtól több kilométerre az 1994-ben felfedezett jubileumákban találhatók. A barlangnak ezt a szakaszát csak barlangkutatók látogathatják. A megközelítése sem egyszerű. 2 órányi kúszás-mászás után juthatunk el arra a részre, amely világszinten is egyedülálló csodákat rejteget. A Pálvölgyi barlang cseppkő csodái a felszínről lejutó esővíznek köszönhetik kialakulásukat. A repedéseken beszivárgó csapadék szén-dioxid tartalmának köszönhetően feloldja a mészkövet, majd amikor elveszti szénsav tartalmát, a feloldott mész kiválik és újra megszilárdul. A barlang tágasabb járatait nem a repedéseken leszivárgó csapadék, hanem a mélyből feltörő termálvíz alakította ki. Az esővíz többnyire csak a dekorálásért felelős. Ezen a téren viszont alapos munkát végzett. A hosszú évezredek alatt kialakult cseppkövek között nem találni két egyformát. A természet kimeríthetetlen fantáziájú építőmesternek bizonyul. Persze a budai barlangok egyéb kincseket is rejtenek. Ezek közül talán a Rózsadomb tetején nyíló Józsefhegyi barlang képződményei a legcsodálatosabbak. A 60 méter mélyen fekvő, a barlangot felfedező csoportról Kinizsi pályaudvarnak keresztelt terem egyike a világ legnagyobb hévizes eredetű barlangtermeinek. A barlang falait kalcit, aragonit, gipsz és barit kristályok borítják. Az ásványkiválások egy része a barlangot kialakító termálvízből jött létre,
Más képződmények a víz szintje felett a párolgásnak köszönhetően keletkeztek. A karstvíz szintjének lesüllyedése után a felszínről leszivárgó hűvösebb vizek vették át a stafétabotot. Az apró vízcseppek a mai napig csinosítják a barlangot. Az 1984-ben egy építkezés közben felfedezett Józsefhegyi barlang feltárt járatainak hossza ma már meghaladja a 6 kilométert. A kutatók eddig 100 méter mélységig jutottak. Számításaik szerint az sem elképzelhetetlen, hogy egyszer megtalálják majd az átjárót a Rózsadomb lábánál nyíló Molnár János barlang felé. Olvasgatok, abba meg úgyis beleasszom. Gondolom én. Rengeteg olvasnivalót hoztam magammal. Elképesztően hangulatosít újraolvasni a barlang feltárásának történetét. Ám a papír mintha elázott volna. Alig tudom tartani a papírt, mert hogy 100%-os a relatív páratartalom. Ami ugye nem tudom pontosan mit jelent, de vizes a levegő. Itt a pálvölgyi barlangrendszerben is folyamatosan keresik az új járatokat. Néha a legegyszerűbb módszerek segítenek annak kiderítésében, hogy van-e remény a továbbjutásra. A legkisebb húzat is arra utal, hogy nem vagyok teljesen bezárva. Szóval kell, hogy legyen ott rés. Különben hol távozna a levegő, igaz? Errefele megy, ugye? Jó pár érdekes dolgot olvastam a budai termálkarszt barlangjairól. Mivel ezeket a mélyből feltörő hévizek alakították ki, a járatoknak sokszor nincs is kapcsolatuk a felszínnel. A legtöbb barlangra a véletlennek köszönhetően bukkantak rá. A Szépvölgyi út mentén fekvő kőfejtőkből a 20. század elején lyukadtak be először a Pálvölgyi barlangban. Később további barlangokat találtak. Ezek feltárásával egyre szaporodtak az ismert járatok, összekötésükre azonban csak az ezredforduló után került sor. Közel 30 kilométeres hosszúságával a Pálvölgyi barlangrendszer ma már Magyarország leghosszabb barlangja. Légvonalban alig pár száz méterre a táboromtól jelenleg is folyik a munka. A barlang jelenlegi végpontjaira már az eljutás sem egyszerű, hisz a felszerelést is be kell juttatni valahogy. Az idők során eltömődött járatok kitisztítása pedig emberfeletti erőfeszítést követel. A munkálatok ráadásul éjszakánként zajlanak, hisz a legtöbb kutató szabadidejéből áldozva vesz részt a bontásban. Egy-egy szűkületben a barlangászok centiméterről centiméterre haladnak előre. Ráadásul a kibontott köveket ki is kell juttatni a szűk járatból, hol puszta kézzel, hol egy vödör segítségével. Sokszor hónapokba telik, amíg kiderül, hogy van-e egyáltalán remény a továbbjutásra. A kutatók nem riadnak vissza a nehézségektől. Ahogy a bejáratnál lévő büfében hallani, teher alatt nő a pál ma. Reggel van. Süve reggel van, reggelizni fogok. Izgalmas, mi? És most jöhet a létezés. A létezés pedig, ahogy mondani szoktuk, elválaszthatatlan az evéstől. Teát már megfőztem, most ugyanabban az edényben kolbászt, és akkor desszertet teszem előbb, aztán zsírt.
fel a kolbász. Mondjuk például a barlangászok, hát ide mit tudnak behozni? Azért jönnek minimál cuccal, mert úgy van esélyük felfedezni dolgokat és haladni. Por meg tészta. Ilyen durva, mi? Engem már a leves kockára is nehezen viszlán rálélek. Ízlés szerint elkészülés után még gazdagítható, például tojással, ami nincs, snidlinggel, ami nincs, meg hogy porhoz vizet. És snidlingem nincs, de egy félfej hagymát azért csak belevágok. Na, a szomjasságra jut eszembe. Hát én azzal álmodtam, hogy ittem egy korsósört. És nem íz lett. Borzalmas, rémálom. Egyet tudok enni pompás ablakban. Jó kis hely ez itt, vigyázzunk rá. És ezután hosszan fogok vigyázni arra az élményre, amit itt szerzek. Nem ilyen klausztrofób érzéseim vannak, hanem ilyen kis kuckózós élményeim. Arról nem is beszélve, hogy balra nézek egy cseppkő, jobbra nézek finom márga, fölfelé nézek tűkristályok. Ilyen dolgok vannak itt. És a vízcseppek muzsikája és ritmikája kíséri minden másodpercemet, de hogy ezek milyen gyakran csöppennek le, azt sem tudom. Úgyhogy saját kis óraművem van, aminek nem ismerem a kalibrációját. Én döntöm el, hogy osztom be az időmet. Az időmet, ami már teljesen felfestett, azt sem tudom, hogy milyen napszak van. Az évszakok között azért még eligazodom. Kora tavasszal költöztem le a föld alá. Nem is olyan rég még jégtáblák úsztak a Dunán. Talán ilyenkor a legszembetűnőbb, hogy a folyó jobb partján gőzölgő meleg víz folyik a Dunába. De honnan jön ez a rengeteg víz? A Frankeleó úton a Lukácsfürdővel szemben egy aprócska tó található, amely nyáron csak úgy hemzseg az élettől. A tó fenekén egy régi cső fekszik. Egykor ezen keresztül érkezett a víz a Lukácsfürdőbe. A cső egyenesen a József-hegy mélyébe vezet. Itt található Budapest föld alatti világának leghihetetlenebb látványossága. A Molnár János barlang az egyetlen olyan barlang a Rózsadombon, amely a karstvíz szintje alatt húzódik. Járatai a többi barlanghoz hasonlóan a kőzet repedései mentén a víz korróziós munkájának köszönhetően alakultak ki. Az alig pár tízezer éves járatrendszer feltárása a múlt század 50-es éveiben kezdődött. A legnagyobb sikereket itt is csak az ezredforduló után érték el a kutatók. Az elképesztően hosszú folyosók és gigászi csarnokok bejárása alapos felkészültséget követel. A barlangi búvárkodást a legveszélyesebb sportok közé sorolják. A búvárok probléma esetén nem emelkedhetnek a felszínre, minden helyzetet odalent kell kezelniük. Ez a kisebb üledéklavina szerencsére nem jelent veszélyt a búvárra, de a látótávolságot drasztikusan lecsökkentheti. Ha romlanak a látási viszonyok, a
búvároknak csak a vezetőkötél mentén van esélyük kitalálni a barlangból. Ezért a kutatók rengeteg munkát áldoztak és áldoznak arra, hogy a már ismert járatok mentén rögzített köteleket telepítsenek. A kötél fontos eszköze a barlang felmérésének is. Számos módszerrel lehet rögzíteni. Sokszor a sűrített levegővel működő fúrógép bizonyul a leghatékonyabb eszköznek. A fúrás során keletkező buborékok teljesen felkavarják a finom üledéket. Ám a munka meghozza gyümölcsét. Újabb és újabb járatokba kerül vezetőkötél, így egyre több szakaszon folytatódhat a barlang feltárása és kutatása. A búvárok az elmúlt évtizedekben közel 8 kilométernyi járatot fedeztek fel, és már elérték a 100 méteres mélységet. Eredményeik nemzetközi szinten is elismerést váltottak ki. A feltárás mellett komoly hangsúlyt fektetnek a tudományos kutatásra is. Bármilyen meglepő, de a barlang különös állatoknak adott hant. A sziklákon aprócska lények nyüzsögnek. A barlang vizeiben több a sötétséghez alkalmazkodott rákfaj él, köztük a világon csak itt előforduló Niphargus thermalis. A Molnár János barlang falait néhol fosszíliák díszítik. A tengeri élőlények maradványai emberi ésszel felfoghatatlanul hosszú ideje pihennek a sötét némaságban. A búvárok teljesen más időkeretek között mozognak. Gázkészletük 1/3 elfogyasztásakor vissza kell indulniuk a kijárat felé. Pontosan tudom, mennyi az idő. Ha azt mondják, hogy szóljál 10 perc múlva, tudok szólni pont 10 perc múlva, 5 percből is vissza tudok számolni, anélkül, hogy konkrétan másodpercre követném. Érzem, mennyi idő után telt el 1 perc. Vágom az 1 órát. Sőt, szoktam figyelni a hold rám tett hatását. Már ezt mindig ki kell számolnom. 2-t aludtam a bányában, de a második alvás után akkor jött nekem a 3. nap. Harmadik napra virrattam. 4. nap, az nagyon sokáig tartott, mert akkor jöttem át ide. Azt mondja, hogy aludtam magam 8-9. Ha fölkeltem, ugye, 2-t aludtam, 3, akkor ez a 4. nap van most, mondjuk 2. 5. nap, ugye? 5. igen. Szóval az 5. napon hogy azóta aludtam még egyet. Nem tudom, hányadik nap. Azt még már nem tudom. Szóval szerintem az a nap van most, amikor majd elmegyek haza. Gyakorlatilag letelt önkéntes számüzetésem ideje. Szerintem sötét van kint. Elindul a felszínre a szemetes zsely. Benne nagyon sokféle szemétre, hogy aztán a felszínen szétválogattassék. Összepakolom hát a tábort, és elindulok kifelé a barlangból. Nem tudom, hogy világos lesz-e odakint, vagy sötét, de inkább a sötétre tippelek. Szia, denevér! Szia, varázsszőnyeg! Szia! Intim repedés! A végén töröm össze magam, mi? Péter, várjál! Tedd már meg, hogy elveszed a kamerámat. Oké. Az ismeretlen feketéből kihasítottam magamnak egy piciny darabot. Lámpással, gyertyával, gondolattal
hamis szóval. Az ismeretlen nagy fekete bár körülvesz, de el nem érhet. El nem érhet addig, amíg az utolsó pici lángfény csóvája utat mutat.